Sziasztok! Itt van Balogh Channel, és most beütünk nektek a Samsungnál működő lévő kódot, amely így szól, hogy csillag 2/0 csillag 2/. És ez dobja be. Azért ez érdekes. Bármit nyomok, valamilyen színű lesz. De ebből csak úgy tudsz kilépni, hogy kétszer megnyomod a visszagombot, meg hát egy ilyen csomó ilyesmi van itt, ilyen, mit tudom én, mondjuk rá az egyikre, mondjuk erre. Ez hangot csinál, LCD teszt, ez valamilyen szenzor, jaj, ezt nem kértük. Jó, hát csak ennyit akartam mutatni. Ez meg ilyen kék. Itt meg rányomok, akkor olyan színűen világít a ledem, amilyen színűt ír ki. És ez csak telefonoknál a Samsung telefonnál működik. Ennyi. És ebből is csak úgy tudsz kérni, hogy kétszer megnyomod a vissza gombot, ezt külön ablaknak nyitja meg. Kövő videóban meg fogok nektek Clash Royale-t videózni. Köszönöm, hogy megnéztétek a videómat, csak ennyi lettem volna, mert egyrészt merülök, másrészt meg csak úgy felfedeztem. Sziasztok!